vastag szőke férfi, Pierre Richard. Mondja Pierre, nem unja, hogy örökké ennyi évvel a történtek után még mindig ezzel a felemás cipővel jönnek? Elle commence à être fatiguée, ma chaussure noire. Hát a fekete cipő, a felemás cipő kezd egy kicsit idegesíteni. Annyi szent. À s'user du bout. El is használódott már, ugye a hegye egy kicsit elkopott. Mais elle me raconte encore des bons souvenirs. De jó emlékeket őrzök róla. Tulajdonképpen ugye hát ezt a csetlőbotló figurát számos filmjében megőrizték, vagy megőriztették önnel. Voltaképpen ez a csetlőbotló figura, ez meddig lehet realitás? Pour être très maladroit dans un film, il faut être très adroit dans la vie. Ahhoz, hogy az ember csetlőbotló figurát alakíthasson egy filmben, ahhoz nagyon ügyesnek kell lenni az életben. Látja? Látom, igen. Látja? Töltök, jó? Az életben mennyire pechvogel, mennyire ilyen balfácán az életben? Miért szabták önre éppen ezt a figurát? Oui, je suis un grand timide. Igen, én egy gátlásos ember vagyok. Je pense que si j'ai fait ce métier, c'est peut-être parce que Azért is mentem színésznek, mert gátlásos voltam. J'ai connu un acteur qui Ismertem egy valakit, egy színészt, qui bégayait. aki dadogott. Et un jour on lui a demandé És pour egy szép napon arra on lui a dit comment ça azt se fait. kérdezték tőle, Vous êtes devenu acteur, vous hogy lehet, bégayez. hogy dadogós és mégis színésznek ment. Et il a dit si. Azt válaszolta, ha. J'avais été cul-de-jatte, Lábatlan lettem volna. j'aurais été coureur. Futónak mentem volna. És tulajdonképpen a hölgyek körében is attól népszerű, hogy ilyen alapvetően kétbalkezes balfácán? Mert van egy nőtípus, amely ezt kifejezetten szereti. Szeret anyáskodni, szereti dédelgetni az ilyen típusú férfit. Il y a certaines femmes qui aiment bien les timides, Vannak nők, akik szeretik a félénk gátlásos ne férfiakat. serait-ce que pour pouvoir les dominer. Legfeljebb azért, hogy uralkodjanak felettük. Bon, ben, moi j'aime bien être dominé. De én szeretem, ha uralkodnak rajtam. Igen? És gyakran uralkodnak meg, sokan főleg? Mais c'est une manière à moi de... A magam módján C'est une manière à moi de prendre mon plaisir. ezt én is élvezem. Finalement, la timidité est une chose A gátlásosság olyasmi, qui se soigne. amit lehet persze kezelni, Et avec les trentaines de films que j'ai fait, je me suis soigné. és azzal a jó 30 filmmel, amit csináltam, elég jól kikuráltam magam. Je suis plus qu'un ex-timide. Most már csak egy volt gátlásos ember De temps en temps, vagyok. j'ai encore De azért olykor, még ma is. de rentrer ce soir ici parmi Ugye vous. most, hogy idejöjjek, ma belépjek önök közé, J'étais très malheureux tout à l'heure. hát egy kicsit szorongtam. Tényleg, az ember nem Verg a gondol. szívem. Pas malheureux, mais très inquiet, très... Nyugtalan voltam, talán pontosabb így. Une fosse à Lyon un peu. Mint hogyha az oroszlán barlangba léptem volna. À partir du moment où je sais qu'en Hongrie on m'aime, Miután tudom, hogy Magyarországon, és ha tudom, ha ezt elmondták nekem, hogy Magyarországon engem j'ai kedvelnek, envie d'aimer aussi et d'aller voir. akkor én is elébe megyek ennek, szeretem. C'est un échange, c'est une communion. Si on a aimé mes films, c'est la moindre des choses que je viens de Ha már dire. egyszer szerették a filmemet, akkor a legkevesebb az, hogy eljövök és illendően köszöntöm ezeket az embereket. Köszönöm, hogy tetszettek a filmjeim. Most ez a szakál, ez ilyen korápoló, vagy pedig valamilyen kellékönön? Ez minek köszönhető? De cette barbe pour tourner un film. Azért növesztettem szakállat, mert egy filmet forgatok. J'ai tourné un film plutôt, Forgattam pontosabban, qui va à Cannes la semaine prochaine. amelyet jövő héten Cannes-ban be is mutatnak. J'étais comme ça avec Így la barbe. néztem ki szakálasan. Donc je vais retrouver le film, je vais présenter ce film avec la même tête que j'avais. Úgyhogy ugyanazzal a fizimiskával fogom bemutatni a filmet Cannes-ban, mint amit a filmben Ja, hogy viseltem. azért nem lehet megválni Je m'aime tőle. bien avec ma barbe. Je m'aime bien avec ma barbe. És jól érzem magam szakálasan. On voit moins mes défauts. A hibáim kevésbé látszanak.
Na szóval, de azt mondja, hogy a hibákat eltakarja ez a mérhetetlenül nagy szakáll. Milyen hibája van? Mennyire elégedett vagy elégedetlen ön magával? Hát. Vous avez déjà vu quelqu'un qui dit je suis très content de moi? Látott már olyan embert, aki azt mondta volna, hú, de elégedett vagyok magammal? Non, je suis très beau. Nagyon szép ember vagyok. Je suis irrésistible. Ellenállhatatlan. Merci, ça va bien. Köszönöm, jól vagyok, igen. Ahogy láttam magam a filmen, a 20 évvel ezelőtt készült filmemen, mindegy, maradhat csak ott is, nem? És jó vékony voltam, karcsú voltam. Most ugye a szakállamnak egészen a pocakomig kellene érnie, hogy elfedje. Ezért is növeztem. Látják, ugye... Ugye, ha jól emlékszem, ön nagyon komoly színészként kezdte meg, hát mai napig is. Szóval miközben ezt az alakot ismerjük általában a filmről, azért ön Brechtet, meg Baudelaire-t játszott annak idején színházban. Szóval mondjuk azért a pályafutásából a filmek semmiképpen sem a teljesség igényével készültek, hanem csak mondjuk a felét mutatják meg, mert a másik arca az egy drámai hős. Korábban kétségkívül játszottam színházban ilyen szerepeket. Drámai színházakban. Statiszta szerepeket is játszottam. Ez volt drámai egyébként a dologban. Az Országos Népszínházban történt ez. És el is küldtek. Elbocsátottak, mert elaludtam a színpadon. A Macbethben történt ez. Jött Lady Macbeth, én egy katona voltam, harcoltam, bekaptam egy ütést, elestem, meghaltam. Szerepváltó, a színváltozás történt, a fotelokat kivitték, és a királynő ágyát tették az egész helyébe. Lady Macbeth jelenete következett. Fényszórók meggyulladtak, kigyulladtak, én pedig a királynő lábánál aludtam, szúnyogkáltam. A színigazgató elkezdett piszegni nekem. Én meg mondtam, hogy hát vagy fölkelek, azt mondom, bocsánat asszonyom, és távozom a színről. Vagy 4 kézláb hagyom el a színpadot. Melyik lett belőle? Egészen óvatosan és lassan. És amikor a fejem a kulisszák között volt, akkor ezt kaptam a képembe. És már ki is rúgtak. Na most azért azt nem tudom, hogy tulajdonképpen maradva ennél a kifejezésnél ez a kétbalkezesség, meg ez a szerencsétlenség, ez voltaképpen a nézők skatujája, vagy a rendezőké? Persze nem rendező altatta el, és nem nézői akaratból aludt el a királynő trónjánál, de hogy általában véve ezt egész életében hordozta magával? Azt hiszem, hogy a rendezők használtak föl engem, figyeltek engem, és írtak nekem szerepeket. Az első filmet én magam írtam saját magam számára. A Szórakozott ember, az volt a címe. És aztán támadt a rendezőknek az a gondolatuk, hogy erre a figurára írjanak további szerepeket. Öt lehet úgy minősíteni, hogy mondjuk a francia Woody Allen, vagy mondjuk Woody Allen az amerikai Pierre Richard? Woody Allen sokkal intellektuálisabb, mint én. Ő egy igazi zseni. Én tehetséges vagyok. Talán. Valószínűleg. Számomra Woody Allen az amerikai filmkomédia zsenie. Tudja egyébként, hogy Woody Allen magyar hangja Kerd András? Igen. Ez olyan kegyelem taps volt, úgyhogy nem kérek belőle, csak poénnak szántam. Az igen. Na most,
Amerika felé soha nem vágyódott, szóval ezzel a komikusi vénával, amivel rendelkezik, azért én úgy gondolom, hogy talán Amerikában is lett volna keresni valója. Mert hát a film hazáját, ezt már sok vendégemmel, sok világsztárral megbeszéltem, manapság mégiscsak Amerikát tartják annak. Gene Wilderrel majdnem forgattam egy filmet. Mel Brooks filmjeiben játszott. Úgy szétállt a haja, mint nekem. Összebarátkoztunk. Írt egy filmet kettőnknek. Ikertestvéreket játszottunk volna. És amikor elmentem forgatni az Egyesült Államokba, elmentem, hogy meglátogassam őt Los Angelesben, hogy aláírjam a szerződést. Előző este az unokatestvére szívrohamban meghalt. Son meilleur ami, qui s'appelait Richie Pryor, qui est un acteur américain. Aznap este amerikai színész barátja, legjobb barátja, Richie Pryor, était brûlé vif. Élve megégett. Et lui-même il se sentait halálra égett. Et il m'a dit, je peux plus tourner des films comiques. És erre azt mondta, hát így ilyen körülmények között nem tudok több vidám filmet forgatni. Megvigasztaltam és hazamentem. Jó, beszéljünk talán a körülményekről, ahogyan él. Amikor Párizsban talán először jártam, akkor egy ilyen hajókiránduláson vettem részt, és mutatták, hogy íme ezen a hajón, vagy bárkán, már nem emlékszem pontosan, lakik Pierre Richard. Még azóta is? J'habite sur une péniche, effectivement, en plein centre de Paris. Párizs kellős közepén egy uszályon lakom. Et de temps en temps, és olykor des bateaux passent, mennek a hajók pour les touristes, a turistákkal, et ils disent, és azt mondják, à gauche, l'Assemblée nationale. Balra a Nemzetgyűlés épülete látható. Derrière Notre-Dame. Mögötte a Notre-Dame. À droite Pierre Richard. Jobbra meg Pierre Richard. Persze tudja. Azért mondom ezt, mert mintha dicsekedném, olyan hírbe keveredhetem, de vannak dolgok, amelyek egy kicsit nagyobb alázatra késztetnek engem. Nemrégiben kiszálltam az autómból, 2 táskával, és barátommal. Jön egy pár, egy német párocska. Kaphatunk-e egy fotót, mondják. Mondom, jaj, hát itt tele vagyok bőröndökkel, nem vagyok fölöltözve, nem vagyok rendesen, nem nézek ki rendesen. Nagyon zavarban voltam. És a barátnőm, a franciából nem derül ki, hogy férfi vagy nő, de barátnő, azt mondja, hát itt vannak a német turisták. Mondom, na jó, leteszem a bőröndöket, jön a hölgy, ideadja a fényképezőgépet, és odaáll a férje mellé. Kész! Azt mondják azok, akik közelebbről ismerhetik önt, hogy kiváló például a parodizáló képessége. Az előbb néztem önt, ugye nem túl sokáig, sajnos. Ugye ön ült. Néztem egy kicsit, szemléltem önt. Ahogyan alakította önmagát, 2-3 dologra figyelmes lettem. Elmondhatom? Hogy most akkor engem akar parodizálni? Azt például ki nem állom, de ha... Hát ezt nem mondhatom, hogy nem. Legyen kíméletes, ha kérhetem, jó? Ugye van önben, innentől idáig. Mi az, hogy van bennem? Hát persze, hogy van bennem. Egy kis merevség. Egy kis ünnepélyesség. Nagyon ilyenek a mozdulatai. Innentől idáig. Na most lent meg az ellenkezője van. Míg ön itt fent ilyen, oda lent olyan. Úgyhogy. Most
Onnan nézzük. C'est pareil, c'est dualité. Ez a dualitás, ez a kettősség ugyanígy megnyilvánul odafönt. Ça fait sérieux. Úgyhogy itt komoly. Et mais alors par contre, il y a le côté... Ott meg... Na jó. Na, tapsol Magyarország! Nem azért, mert megsértődtem, de itt az ideje annak, hogy lassan befejezzük a műsort, úgyhogy azt kérem tisztelettel, hogy én is kiszúrjak magával, énekeljen. Soha nem szokott nyilvánosság előtt. C'est un piège. Csapda. Az biztos. Ezek után ez a minimum. Igaz? Vous voulez qu'il parte tout de suite, c'est ça? Azt akarja, hogy a közönség azonnal távozzék? Végül is most már lassan itt van az ideje, vége a műsornak, úgyhogy valahogyan el kell menni. N'importe quoi. Akármi. Ça marche, ça? Bon. Működik, és akármit énekelhet? Igen, és lehetőleg mondja be a műfajt, hogy aztán majd legyen módunk fölismerni. Je ne sais même pas ce qu'ils vont jouer. Azt se tudom, mit fognak játszani. Alors, on y va, puis on verra. Úgyhogy elkezdjük, aztán majd valami lesz. Allez, 1, 2, 1, 2, 3. Chapeau de gui, content des bons. Comment des Akármit fogok énekelni. Hölgyeim és uraim! Pierre Richard.